Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. Írtam egy e-könyvet, aminek az a címe, hogy Hogyan lettem tantramasszőr. Abban jóval részletesebben megtalálhatjátok mindazt, amit most szeretnék röviden elmesélni. Tulajdonképpen a spirituális utammal kezdődött az egész. Amikor erre az útra lép az ember, akkor elkezd önismerettel foglalkozni. Egyre fokozatosan halad előre, és közben oldódnak belőle olyan dolgok, amik segítik az útját. Jártam tanfolyamokra, nagyon sok könyvet elolvastam, ugye mindig úgy kezdődik nálam, hogy könyveket olvasok, és utána a megfelelő helyekre elmegyek, képzésekre, oktatásokra jártam, fejlesztettem azokat a lehetőségeket, képességeket, amik bennem voltak, és így, ahogy haladtam ezen az úton, elérkezett egy olyan pont, ami leginkább elősegítette azt, hogy a kundalinim felébredjen. Mi volt ez a pont? Mi történt? Ezt a következő részben elmondom neked, amit a videó végén fogsz tudni megnézni, hogy mi is kell ahhoz, hogy a kundalini felébredjen. Nézzük végig együtt ezt a videót, és találkozunk nem sokára, pár perc múlva. Köszönöm. A legalacsonyabb csakra a medencefenéknél található. A hindu tantra ennek szánja a legnagyobb figyelmet, mert ide koncentrálódik a kundalini, a finom energia, amely a Teremtő Istennő, a Sakti energiáját képviseli minden egyes emberben. Sylvia Kanevaro. A tantra nem csupán egy spirituális gyakorlat, de egyúttal életmód is, amely a tudatosságra és az önmagunkkal való összhangra helyezi a hangsúlyt. A nyugati világ ezt az életszemléletet nevezi mindfulnessnek, ez az ősi indiai filozófia a testet, a lelket és a szellemet egységként tekinti, amely maga a holisztikus szemlélet. A tantra filozófia egyúttal jóga filozófia is. A jóga kasmíri sivaizmushoz kapcsolódó ága, mely mindig is haladó és ezáltal lázadó irányzat volt, és még ma is annak tekinthető. A szexualitás és az életminőség emelését, az életenergiát az emberben fellelhető kundalini sakti felébredése által képzeli el. A tantrikus tanítások szerint a szexuális energia nem csupán a fizikai élvezet forrása, de a spirituális fejlődés kulcsa is lehet. Ebben a folyamatban mind a nő, mind a férfi önmagával, önmaga női és férfi aspektusával, vagy a másikkal történő egyesülésben vagy egység állapotban képes a transformációra, a transmutációra és a sublimációra. Tehát a tantra ősi keleti filozófia és gyakorlat, amely az egységet és az összekapcsolódást hirdeti az ember és a világegyetem között. Ez a hagyomány gyakran misztikusnak tűnhet, de valójában mély bölcsességet hordoz magában arról, hogyan élhetünk harmóniában, boldog egyensúlyban a mindennapi életünkben. A tantrikus gondolkodás szerint minden tapasztalat lehetőség az önismeretre és a spirituális növekedésre. Nemzetközi szinten és persze angol nyelven a mindfulness kifejezést a következő 4 módon határozhatjuk meg a teljesség igénye nélkül. Tudatos jelenlét.
A figyelmünket a jelen pillanatra irányítjuk, anélkül, hogy ítélkeznénk és gondolataink vagy érzéseink felett. Éber figyelem. A figyelem fenntartására és az elkalandozás észlelésére helyezi a hangsúlyt. Meglátó figyelem. A dolgok elfogulatlan szemlélésére, a valóság torzítás nélküli megtapasztalására utal. Nyitott tudatosság. A gondolatok és érzések áramlásának megengedésére, az ítélkezés nélküli elfogadásra utal. Az orgazmus tanulása és megtanítása önmagunknak nem jön csak úgy. Ez valójában az önismerettel való munka, vagy út során lépésről lépésre, fokról fokra mélyül. Az idegrendszer, a sejtek, a tudat és a lélek együtt vesznek benne részt. Ez a tanulási út lehet a tantrikus út, de lehet bármilyen önismereti ösvény. A lényeg, hogy igazán azonosuljunk vele. Legyünk lelkesek és kitartóak. Nem adhatjuk fel félúton. A fejlődés folyamatosan tart, így a tanulás is folyamatosan kísér bennünket. Legyen meg a tudásszomj, a vágy, az orgazmus iránti tisztelet és a magunk iránti tisztelet a tudatosságunkban. Amikor pedig eljutsz a fontosabb állomásokig, szintekig az orgazmussal és önmagaddal való mélyebb megismerésben, akkor már nem kell hiányból és szükségből táplálkoznia az igényednek, hogy megoszd mindezt másokkal, egy partnerrel vagy párral, és ő sem hiányból vagy egyéb adok-kapok energiából fog megérkezni hozzád. Ha már megengedéssel tudod fogadni, akkor meg tud érkezni hozzád. Mindehez türelemre is szükség van. A tantrikus alapok mentén haladva a lélek a szívcsakrán keresztül közvetíti a kozmikus szeretetet, ami nélkül a magas szintű szexualitás, tehát a magas szintű orgazmus megélés nem valósulhat meg. Vagyis elsőként a szívünket kell megnyitnunk. A szív és a vágy együtt képes felemelni az együttlétet egy magasabb szintre. A szívcsakra és a szakrális csakra együttesen vesz részt a magas szintű szexualitásban, az isteni megélésben. A szívcsakra megnyitása nélkülözhetetlen mindezekhez. A tantra 7 fő energiaközpontot, a 7 fő csakrát határozza meg a fizikai és finom energetikai testhez kapcsolódóan. Ezek mindegyike egy-egy élettani és lélekterülethez kapcsolódik. Tudhatjuk azt is, hogy a 7 fő csakrához egy-egy belső elválasztású mirigy kapcsolódik. A finom energetika test a lélekből, asztrális test, melyhez az aura rétege is hozzátartozik, és a szellemből mentális test áll. A csakrák az életerő és az élettapasztalat különböző aspektusait is képviselik. A gyökércsakrától a koronacsakráig ezek a központok segítenek összekapcsolni testünk fizikai, érzelmi és spirituális dimenzióit, egyrészt finom energetikai testen belül, másrészt kozmikus szinten is. A következő fontos lelki, szellemi és fizikai területekhez kapcsolódnak. Gyökércsakra vagy Muladhara. Vörös színű, a gátnál a végbél alatt helyezkedik el, és az életben maradással, az alapokkal, a biztonsággal és a stabilitással kapcsolatos. A túléléssel és a földi léttel áll szoros kapcsolatban. 2. Szakrális szexcsakra, Svadhisthana. Narancsszínű, a köldök alatt található, a szexualitással, a kreativitással és a szabadsággal összefüggő érzelmekkel áll szoros kapcsolatban. 3. Napfonatcsakra, Manipura. Sárga színű, a köldök felett helyezkedik el, az önbecsüléssel, az önbizalommal és a hatalommal kapcsolatos. Az ego és az életenergia is ide köthető leginkább. 4. Szívcsakra, Anahata. Zöld vagy rózsaszínű,
A mellkas közepén található a szerelemmel, a hálával, a megbocsátással, a könyörülettel és az empátiával kapcsolatos. A gyógyítás, együttérzés feltétel nélküli szeretet csakrája. 5. torokcsakra. Visuddha. Kék színű. A torokban található a kommunikációval, az önkifejezéssel és a kreativitással kapcsolatos. A sugallatok, a biztos sejtelmek csakrája. A teremtő erő a szívcsakra, a torokcsakra és a harmadik szemcsakra összekapcsolása által működtethető. 6. harmadik szemcsakra. Ajna. Ibolya színű. A homlok közepén található az intuícióval, a tisztánlátással és a belső bölcsességgel kapcsolatos. A képesség, a teremtő erő, a forrás által küldött képek csakrája. 7. koronacsakra. Szahaszrara. Magenta, fehér vagy aranyszínű. A fejtetőn található a spirituális kapcsolattal, a megvilágosodással és az egységélménnyel kapcsolatos. A kozmikus tudatosság és a spiritualitás csakrája. A kundalini sakti az alvó kígyóként ábrázolt életenergia, prána, amely a gerincünk alján található. A gyökér csakrában rejtőzik. A kundalini jóga célja ennek az energiának a felébresztése és a felsőbb csakrákba való emelése, ami spirituális fejlődéshez és megvilágosodáshoz vezet. A kundalini sakti egy kezdetben nyugvó belső erő vagy energia, amelyet jóga gyakorlatokkal és meditációval ébreszthetünk fel. A kundalini jóga egy olyan irányt képvisel a jógák ágak között, amelynek célja a kundalini erő felemelése és felhasználása a spirituális fejlődéshez és az élet teljessé tételéhez. A tantra jóga a kundalini jógához hasonlóan a kundalini sakti vagy kundalini erő által képzeli el a fejlődést. Azonban a kundalini jógához képest nem csak a jóga gyakorlatokat és a meditációt vonja be a fejlődési folyamatba, de a szexualitást is a spirituális fejlődés eszközének tekinti. A korábban említett női és férfi aspektus egyesítése egy személyen belül, vagy a tantrikus párok között megy végbe. A tudatos légzés pránájáma, a meditáció, a tudatosítás, az ászanák, a mantrák éneklése és a speciális szexuális technikák segítségével ébreszthető fel a kundalini sakti. Mindez intenzív szexuális élményekhez és mély spirituális kapcsolódáshoz vezethet. A tantra jóga az önállóan és párban végezhető ászanákra és gyakorlatokra helyezi a legfőbb hangsúlyt a spirituális fejlődésben és a kundalini sakti ébresztésében. A tantrában a kundalini saktit gyakran az ember fizikai és finom energetikai testének központi elemeként kezelik. Felébredése pedig a kozmikus összekapcsolódást jelenti a világ mindenséggel. A tantra szerint az élet örök kundalini áramlása azonos az univerzum áramlásával, és így az élet és az univerzum minden területén jelen van. Így módon válik egyé a mikrokozmosz, ember és a makrokozmosz, az univerzum. A kundalini jóga és a tantra jóga nem mindenki számára jelent járható utat. Ezek a gyakorlatok komoly elkötelezettséget, áldozatot és odaadást igényelnek, és csak tapasztalt tanítóval, vezetővel szabad végezni őket. Amikor elérkezik az idő, és úgy érzed, hogy elég vonzó számodra ez az út, hogy belevágj, akkor nagyon fontos, hogy alaposan tájékozódj, és megbízható tanítót találj. Komoly tudatossággal és szívből jövő igazságérzettel figyeld a vezetőt, akit választottál. Ha kétség merül fel benned, vagy nincs meg az erő, a bizalom vele kapcsolatban, akkor azonnal lépj ki a köréből.
A kundalini jóga és a tantra jóga külön-külön vagy együttesen is lehetővé teszi, hogy az ember még mélyebbre kerüljön önmaga holisztikájába, önismeretébe, a szellem, a test és a lélek harmóniájába. Ez az út új távlatokat nyit meg. Egy teljesen másik világ kapui nyílnak meg, mely világ távol áll a jelenlegi emberiség standard életmódjától. A földhöz ragadt felszínes elmével azonosuló anyagias emberiség képtelen belépni ebbe az új világba. Pedig itt képessé válhat arra, hogy felfedezze a belső bölcsességet és a magasabb tudatosságot. A minőségi, magas rezgésű szintért tenni kell. Áldozni kell időt, energiát és életvitelt. A neotantra a tantra modernkori megközelítése, amely a hagyományos tanításokat a nyugati életmódhoz és értékekhez igazítja. Akár a legextrémebb szexuális önmegvalósítás is beleférhet, amennyiben a testi, szellemi, lelki gyakorlatok és tantrikus életszemlélet mentén képes haladni. A neotantra a szexuális szabadságra, a beleegyezésre és a kölcsönös tiszteletre helyezi a hangsúlyt, és a szexualitást az önmegvalósítás és a spirituális fejlődés eszközének tekinti. A neotantra egy modern, nyugati irányultságú megközelítése a hagyományos tantrának. Ez a megközelítés könnyedén megengedi, vagy akár hangsúlyozza is a testi élvezeteket. Hedonizmus. És az intimitást, miközben törekszik megőrizni a hagyományos tantra alapelveit, mint például a tiszteletet, az egységet, a jelenlétet, a lelki összekapcsolódást. Az, hogy az egyén számára mi férhet bele a neotantra fogalomkörébe, azt érdemes rugalmasan, lazán és elfogadó módon kezelni. Ezért azt javaslom, hogy maradjon nyitott a neotantra fogalomköre a számunkra, és a rajta belül és rajta kívül eső gyakorlatok meghatározása. Azonban a neotantra egyre befogadóbb lesz. Így elfogadja és integrálja a szélsőségesebb nézeteket, önkifejezést és önmegvalósítást a tantrikus szexualitás területén. A tantra nem csupán a szexuális élmények fokozását célozza meg, hanem a tudatosság kiterjesztését és a magasabb tudatállapotok elérését is. A tantrikus gyakorlatok segítségével megtanulhatjuk a testünkben és lelkünkben található és áramló energiákat érzékelni és irányítani, ami mélyebb intimitáshoz, örömhöz és belső békéhez vezethet. A magasabb tudatállapot elérése a szexualitásban azt jelenti, hogy a szexuális élményt nem csupán fizikai örömként, hanem spirituális, tehát szellemi-lelki emelkedési lehetőségként is értelmezzük. Ehhez fokozatosan haladunk a tudatosság és a jelenlét emelkedő szintjein, valamint az egymás iránti tisztelet és szeretet egyre mélyebb fokozatain. A tantra a szexuális energiát a spirituális fejlődés üzemanyagának tekinti. A tudatos légzés, a meditációs technikák és a gyakorlatok segítségével az orgazmus nem csupán fizikai élvezetté válik, hanem a tudatosság kiterjesztésének és a magasabb tudatállapotok elérésének eszközévé is. Az orgazmus és a meditáció együttes alkalmazása lehetővé teszi, hogy az egyén magasabb szintű szexuális élményeket éljen át, miközben erősíti és emeli a test, a lélek és a tudat egységét. A meditáció, vagyis a jelenlét tudatos alkalmazása, valamint az orgazmus ezen állapotban való megtapasztalása segíthet abban, hogy az egyén vagy a pár kozmikus módon kapcsolódjon önmaga magasabb szintjeihez, akár érzelmi, akár finom fizikai, vagy vizuális úton, és így járja be az öröm és az extázis mélységeit.
A tantra tanításai nem kizárólagosan keletiek. A nyugati ember is nyitott lehet a tantrikus filozófia és életmód iránt, és beépítheti a mindennapi életébe. A jóga és az a tudatos légzés, a meditáció és a mindfulness mind segíthetnek a mélyebb önismeret megtalálásában. Tehát a nyugati emberek számára a jóga és a tantra útja nyitva áll, hogy egy mélyebb és tartalmasabb, harmonikusabb életminőségre és spiritualitásra találjanak. Bár a keleti és a nyugati kultúrák között kontinensnyi különbségek lehetnek, az alapvető emberi vágy, a boldogság és a beteljesülés iránt mindenkiben jelen van. Az út megválasztásakor pedig ezen kontinensnyi különbségek akár el is tűnhetnek. Ezzel pedig megnyílik a jóga kapuja mindazok előtt, akik hajlandóak az elme csapdájából kilépni és a tantrikus tudatosság útjára lépni. A tantra nem egy merev szabályrendszer, hanem egy követhető út, amely segíthet a szexuális életünk javításában, a spirituális fejlődésünkben és a mélyebb önmegvalósításunkban. Aki nyitott mindezek felfedezésére, azt a tantra gazdagabb és teljesebb életűvé teheti. Bár a tantra nem egy univerzális csodaszer, nem a megtalált bölcsek köve, a tantrikus út egy munkával, önismereti fejlődéssel, áldozatokkal, örömmel és nehézségekkel járó, de mindenképpen emelkedést kínáló ösvény. A tantra nem ígéri, hogy minden problémádat megoldja, de segíthet abban, hogy jobban megismerd magad, és mélyebb kapcsolatot alakíts ki a testeddel, a lelkeddel és a szellemeddel, holisztikus lényeddel. A tantrikus út lehetővé teszi számunkra, hogy átalakítsuk a mindennapi életünket egy spirituális gyakorlattá, és megtapasztaljuk az öröm és a beteljesülés magasabb szintjeit a szexualitásban és az élet más területein. Mindenkinek a saját útját kell járnia, és egyre inkább egyedül kell felfedeznie, hogy mi működik leginkább számára a boldog és kiegyensúlyozott élet eléréséhez és megéléséhez. Köszönöm, hogy velem tartottál. Legyen fénnyel teli a napod, ölellek. Idéznék egy cikkből, amely angol nyelven jelent meg, és a neotantra sötét, de a tantrába integrálható oldaláról beszél. A teljes cikket megtalálhatod a blogomon. BDSM, tantra és a szex sötét oldala. Az elmúlt években egyre többet hallani arról, hogy a tantra és a BDSM kombinálására vonatkozó gyakorlatok egyre népszerűbbek. Ez azzal magyarázható, hogy ez a logikus lépés két olyan gyakorlat integrálását célozza, amelyeknek számos alapvető elvek közös. Talán kissé túlzottnak tűnik, ezért most megnézzük azokat az elemeket, amelyek állítólag összekötik a BDSM-et és a tantrát. Egy keveréket, amit manapság gyakran sötét tantraként emlegetnek. A cikk további részét megtalálod a blogon. Most pedig folytatnám a történetet, amit elkezdtem. Hogy a kundalinim tulajdonképpen hogyan is ébred fel. Valamelyik videóban egyébként már említettem a témát, de most egy picit másik szemszögből közelíteném meg mindezt. Ugye tanfolyamokra jártam, könyveket olvastam, tanultam, képeztem magam, közben táplálkozási szokásaim is lassan-lassan változtak. Például már csak baromfit és halat ettem, egyre kevesebb szennyező anyagot vittem be a testembe, figyeltem az ételeim összetételét, adalékanyagos, tartósítószeres
Óvószeres ételeket már nem ettem, csak valódi élelmiszert. És mindez segített abban, hogy egyre tisztább legyen a testem, és ezáltal a szellemem és a lelkem is egyre tisztább lett. És hát ugye elérkezett az az idő, amikor úgy éreztem, hogy szeretnék jogára is járni többek között, és elkezdtem kundalini jogára járni, illetve ugyanazon hetekben, tehát minden héten egy kundalini jogára jártam és egy Himalája jogára. Ezek nagyban segítik a harmóniát, az egyensúlyt, a középpontban levést. Ezek a gyakorlatok, ezek a foglalkozások, és kitartó heti egy jóga, illetve heti két jóga segítségével egyszer történt egy olyan dolog, hogy éppen szeretkeztem, tehát egy intim együttlétben voltam valakivel. Nem egy olyan orgazmust éltem meg, amit addig egy 15-20 másodperces élvezést, hanem ez az orgazmus 3-4 percig tartott. Az volt még benne az érdekes, hogy hullámszerűen történt, és mindig átment az egész testemen, és mintha átadtam volna a partneremnek, és ő utána visszaadta volna azt az energiát, ami végighaladt rajtam, és sok-sok több orgazmust is megéltem ez alatt az idő alatt. Aztán szépen lassan elcsendesedett a dolog. Úgyhogy azt szerettem volna neked elmondani, hogy van lehetőség a fejlődésre mindig tudsz többet és többet elérni, és gyakorlatilag határtalanok a lehetőségeid. Köszönöm, hogy velem tartottál, legyen fényeltelő a napod. Ha tetszett ez a videó, akkor majd nyomj egy lájkot, ha pedig hasonló témák érdekelnek, akkor iratkozz fel a csatornára. Hasznos linkeket találsz a videó alatt, ide kapcsolódó hasonló lehetőségekkel, leginkább a honlapomat, illetve a honlapomon található különböző dolgokat megtalálod a videó alatti leírásban, hogy mivel foglalkozom és miben tudok neked segíteni. Köszönöm szépen, hogy velem tartottál.